A résztvevők Lévai Kálmán nyugalmazó tűzoltó ezredes, a gyűjtemény létrehozója, valamint felesége, Lévainé Kovács Róza nyugalmazott igazgatóhelyettes köszöntötte, majd szóltak a kiállítóterem erekjéiről, a történetükről, az őket övező érdekességekről. Tulajdonképpen ez egy magángyűjtemény, és azt gondolom, hogy annyi sok kincs gyűlt már össze, többek adakozása, illetve hát Lévai Kálmánnak a magán tulajdonából, hogy ezt érdemes megmutatni mások számára is. Talán segítség lehet esetleg majd a pályaválasztásban a fiataloknak. Ezért is fogadunk szívesen csoportokat is, általános iskolásokat, középiskolásokat, de vannak óvodás érdeklődők is. De nyári programnak is nagyon jó volt például, amikor a nagyszülők elhozták az unokákat, és itt kellemesen eltöltöttek akár néhány óra hosszát is, hogy miért is fontos. Én azt gondolom, hogy amivel a város egy kicsit is gazdagabbá válhat, az egy nagyon fontos egy karcagi ember számára. Ezzel is szerettünk volna egy kicsit hozzájárulni a városunk értékeihez. Pluszban még az, hogy tényleg esetleg a pályaválasztáshoz is segíthet, vagy ha valaki csak sokan akarnak, tűzoltók, katonák kicsikorukban lenni, vadakat terelő juhászok, stb. Ha csak annyi, hogy eljön és megismerkedik a tűzoltóság történetével, a tűzoltó munka lényegével, vagy egy picit odafigyel a környezetében lévő dolgokra, hogy mire kell ügyelni, hogy elkerüljük a balesetet, tűzesetet. Itt a kinyílt gázpalackok is általában oda vonzzák a gyerekek tekintetét, hogy azzal vajon mi történt, akkor ennek kapcsán már el lehet jó néhány dolgot mondani, hogy azért hogyan kerülhetők el az ilyen bajok. Ezt követően a város ismereti séta résztvevői megnézhették a nemrégiben átadott kiállítótermet, valamint feltehették a kérdéseiket a látottakkal kapcsolatban. Nagy érdeklődésnek örvend a mai városismereti séta is, hiszen itt vagyunk a Tűzoltó Történeti Múzeumban, és megnézzük ezt a csodálatosan szép gyűjteményt, kiállítóteret, épületet, és az elnök úrtól, a gyűjtemény létrehozójától pedig nagyon részletes és nagyon kedves tájékoztatót kaptunk, aminek nagyon örülünk, hiszen egy új helyszínen van, egy új berendezéssel és azokkal az értékekkel, amely azt hiszem, hogy mindannyiunknak, a városnak, a környéknek is az örömét jelentheti bárki, amikor idejön, megnézheti, és ebben egy sajátos tűzoltó történeti gyűjteménnyel együtt ennek a történetét, és ebben egy kicsit a városnak is a története, a város értéke is, és mindenkor szívesen fogadják a látogatót. Én nagyon köszönöm vendéglátóinak, hogy ilyen kedvesen fogadtak bennünket, és bizakodva tekintünk, ha az idő is úgy akarja, az időjárás mindig meghatározó. Most ugye ebben a csodálatos szeptemberi délutánon nagyon élveztük ismételten, és bizakodunk, hogy még októberben szeretnénk egy városismereti sétát, és ez pedig a Györfi Sándor galériájának a megtekintése lenne, hiszen nagyon sokan ott voltunk a megnyitón is, meg gondolom azóta is, mert ugye a gyűjtemény nyitvatartással megtekinthető az érdeklődők számára, és próbáljuk mi is ezt adott délutánon, és természetesen szeretettel hívjuk már itt is, és várnánk az alkotót, a művészt, és majd egy személyes egyeztetéssel talán sikerülni is fog. Ahogyan egy látogató elmondta, külön öröm, hogy körbevezették őket a gyűjteményen, és megtekinthettek olyan érdekességeket is, mint az egy csak tűzoltóautókból berendezett szoba. Hát ez elképesztő volt, nem vártam ezt, komolyan. Olyan gyönyörű, olyan meglepő számomra, hogy ilyen van Karcagon, hogy nem tudtam el se képzelni.
Lévai Kálmán a gyűjtemény megálmodója arról szólt, hogy évtizedek hosszú sorának gyűjtőmunkáját láthatják az ide látogatók, amit kedves feleségével együttesen rendezgetett, bővített majd tett közszemlére. Örülünk, hogy megmutathattuk, hisz nagyon sokaknak, ha vagy párjuk, vagy gyermekük, unokájuk, dédunokájuk volt, vagy van tűzoltó, és hát még kötődnek is ezekhez a kiállított tárgyakhoz, nem csak úgy, mint egy kiállítás, hanem sokkal testközelebbi érzéssel. Úgyhogy ezért vártuk mai ide őket. Örülök neki, hogy alig fértünk a terembe, és annak is, hogy szűken, de elég lett az ülőhely, hogy amíg én beszélek, és én szeretek is, meg tudok is hosszan is beszélni, hogy addig is ne álljanak feleslegesen. És hát így sokkal kényelmesebb volt, azt hiszem, és most nyugodtan mindenki körbe tud nézni, mindent meg lehet nézni, ki lehet próbálni, föl lehet venni, tűzoltó védőruhát, hővédőruhát, csizmát, ki mit szeretne, ki lehet próbálni. A város ismereti hét a programja hamarosan újból egy érdekes helyszínre csalogatja majd az érdeklődőket.